Sziasztok, én Zsíros László Róbert vagyok, ez a Szertár Podcast 115. adása, és mielőtt bemutatom a vendéget, aki nagyon jó ízűen fejezi be éppen a browniát itt a Görbebögre kávézóban, ami a helyet biztosította nekünk. Tudjátok, ez az a kávézó, ahol ördöglakatokkal lehet játszani, miközben kávéztok, teáztok, vagy éppen brownie tesztek. A Rökszilárd utca 3 szám alatt találjátok. Ez volt a, ha úgy veszük, támogatói blokk. Ennyi rövid ízelítő és beharangozó után jöjjön a mai vendégem, akit nagyon-nagyon régóta fűzök, hogy eljöjjön ide. Mielőtt a nevét elmondom, egy történetet szeretnék elmondani, és már nagyon somolyog, mert nem tudja, hogy mi fog ebből kisülni. Amikor elkezdtem a rádióban dolgozni, és egy tudományos ismeretterjesztő műsort csinálni, az egy hatalmas lehetőség volt, de nagyon nagy kihívás is, ugyanis nagyon nehéz volt időről időre vendégeket szerezni, és ilyenkor jött nagyon jól, amikor el tudtam menni különböző ifjúsági versenyekre, itt már mosolyog egy picit. Az egyik ifjúsági innovációs versenyen találkoztam vele az egyik évben először, aztán egy másik versenyen másodszor, aztán talán még egyszer találkoztunk valami innovációs verseny kapcsán, és azóta is töretlenül folyamatosan talál fel mindenféle dolgot, és vág bele mindenféle startupba. Lipéc Ádám van itt velem. Szia! Hello! Gondolkozok, a innovációs versenyen találkoztunk legelőször, és utána még a kutatódiákos időszakban szerveztünk, még a Kacsorák palotájában dolgoztál, ott szerveztünk rendezvényt, és annak kapcsán kerestünk meg. És akkor beszélgettünk először úgy igazán. Az elképzelhető, nekem egy kicsit összefolynak a dolgok, de te mikor kezdted az ipart, hány évesen? 2008-ban 16 évesen volt, amikor először innovációs versenyre jelentkeztem, és akkor utána, amikor már az első sikerek voltak, azért az jóval később volt, az ilyen 2-3 évre rá, 2010-11 folyamán, akkor találkoztunk mi is, ez most lassan egy 10 éve. Hát igen, ezt akartam mondani, ez már egy 10 éves ilyen innovációs karrier, amiben belefogtál. A neveddel egyébként lehetett találkozni szerintem elég sok fórumon, vagy egy időben nagyon-nagyon népszerű volt néhány dolog, amit összeraktatok. Például a Kodi kis kódolós, tanítós robot projektetek, amin dolgoztatok, az is ide jöhet. Szerintem beszélgessünk ezekről, jó? Persze. Persze. Te kérdezel, én csak válaszolok. Nem, azért remélem, hogy egy kicsit dinamikusabb lesz ennél a történet. Emlékszem, hogy amikor először találkoztam vele, várjál, valami turbinát, vagy mit mutattál be, rémlik? Igen. Ez neked megvan még. Persze, az még egy, nekem promesszeszen egy gondolatot és struktúráltam mondani. Legelőször gépészeti dolgokkal foglalkoztam, gépészeti innovációval úgymond. Egyszerűen azért, mert apukám ehhez értett, rengeteget barkácsoltunk hétvégente, és így innen jöttek így az ötletek végül is, és imádnak már kétkezi munka, amikor valamit építettünk, eszembe jutott, hogy lehetne ezt így is, vagy úgy is, van-e ilyen, akkor mi nagyon akkor forgott minden, hogy szabadalmat kell beadni, mert attól lesz innováció, az innováció. És utána gimiben kezdtem el már jobban programozni tudni. Én még nagyon szerencsém volt, mert általános iskola első osztályától Comenius logót tanulhattam, de hát az még programozástól nagyon messze van. Logikát tanít, de igazi programot, mondjuk egy Windows-on elindul, az nagyon sokkal később volt. Azért várni kellett ilyen gimi 10-11-ig az első igazi program elinduljon. Húha! Tehát azért szerintem sokan hallgatják most úgy az adást, hogy igen, tizedik osztályig várni kellett? Na, hát. Igen, nekem nyilván az ember nagyon befolyásolja a környezete, infós osztályba jártam, ott nagyon kompetitívek voltunk, és próbáltam minden hamarabb megtanulni, és ez nagyon sokat segített gimiben például, hogy volt olyan például Comlogóból jártunk országos versenyre, és ott is azt hiszem abban az évben van 800 ember indult, és az országos egyéni versenyt is döntetlenben nyertük az osztálytársammal. Állandóan ezt nyomtuk reggeltől estig, programoztunk, és nagyon-nagyon húztuk egymást előre ezekkel, úgyhogy ezek nagyon jó emlékek. És akkor, amikor rájöttem, hogy programozásnál nem kell alkatrész, nem kell elmenni és megvenni a dolgokat, hanem így az ember letöltheti, összerakja a kis akkor mi könyvtárnak hív a dolgokat, most már nyilván API-oknak hívják ezeket, nagyon sokat fejlődött azóta az informatika is. Nagyon könnyű volt utána a szoftverrel innoválni. Ekkor jelentek az okos telefonok, ugye még 2008-9-ben írtam meg az első appomat, akkor még azért még az iPhone-os App Store még bőven induló fázisban volt, még Magyarországon is volt elérhető, előtte pár éve jelentették be egyáltalán, hogy lesz ilyen. Még akkor még PDA-kra fejlesztettem, ott tudtam Windows-ra írni programot, akkor tudtam azokra is, azok nagyjából futottak rajta. Várjál,
ezután jött valami elsősegélyes... Igen. Az volt az első nagy siker, aha, úgymond, 2011-ben, amikor Erdélyi Soma barátommal összeraktuk a Medical Packet Assistant-et, az MPA-t, ami egy elsősegélyi alkalmazás volt. Nagyon könnyen lehetett, nagyon gyorsan lehetett innoválni szoftverben. És akkor nagyon sokat foglalkoztam szoftver innovációval. Tényleg nagyon könnyű az, hogy az ember vesz egy laptopot, és arra lehet programozni, vesz mellésleg egy okostelefont. Nekünk is az anyagi erőforrása nagyon szűkösek voltunk, ugye nagy szponzorációval fedeztük ezeket, tehát hogy okostelefonra nem volt akkor pénzünk, de találtunk valakit, aki tud nekünk vagy adni, vagy venni, vagy összekalapoztuk. Ez elég furcsa, hogy 2018-ban ilyenekből belegondolni, hogy annak idején az is kihívást jelentett, hogy egy igazi okostelefonhoz jussál hozzá. Más világ volt. Nem is igazából elérni el lehetett, de főleg anyagi dolgok miatt ezeket inkább összekalapoztuk. De szóval könnyebb a szoftverben innoválni. Az MPA az arról szólt, hogy igazából, és próbálok itt visszagondolni az a kérdésedre, meg amiket kértél, hogy kicsit milyen rémbe beszéljek, hogy próbáltuk mindig olyan problémákat megfogni, amit nagyon közel állnak hozzánk. Ez egyrészt azért fontos, mert az ember tudja magát motiválni. Ha engem érdekel a probléma, akkor, és azt gondolom, hogy ez tényleg valós probléma, akkor nem kell nagyon keresni a külső motivációt, hogy megoldjam. És az MPA az új született, hogy Soma barátommal előtte csináltuk meg egy évvel, én akkor jogsit csináltam, neki az apukája házi orvos. És akkor gondolkoztam ezen, hogy egyszer csak így mondhatni álmomban, hogy igazán ilyen festő legyen a történet. Azzal gondolkodtam, hogy már egy éve megvan a jogosítványom, de hogyha bármi gond lenne az úton, és tényleg kéne az elsőségés tudás, akkor fogalmam se lenne, mit kell csinálni. Akkor is így emlékszek, hogy így unokadásommal csináltuk a jogsit, átcsúsztunk, igazából így be kellett menni, kérdezik, hogy egy stabil olajfekvést csináljon az ember, vagy mutasson be valakin, összeraktuk, hát most, hogyha rosszul csinált az ember, akkor segítettek. Komoltalan volt, és kicsit elszörnyedtem azon, ilyen idealista fiatalként, hogy mi lenne akkor, hogyha gond lenne az utakon. És akkor elkezdtünk ezzel gondolkozni, hát, hogy programozók vagyunk, csináljunk egy programot, ugye akkor mi nem appok voltak, hanem programokat írtunk, mennyit változott a szóhasználat is azóta, és akkor még ez a UX, mint user experience is még ismeretlen szó volt, akkor még úgy hívtuk, hogy legyen értelmes, meg legyen használható, ne legyen bűnronda. Hát végül is a mai napig ezt jelenti, csak már vannak mindenre szép kifejezésünk. Igen, merőbb a kifejezésrendszer. Szép magyar szavak. És az alkalmazás az abból állt, hogy kérdéseket tett fel az adott szituációra vonatkozóan, például, hogy mondjuk, hogyha az ember talál egy eszméletlen embert az utcán, megkérdezi, hogy mondjuk veszélyesen a környezet, és akkor utána volt az alkalmazás tetején egy kérdés, utána egy kép, ami illusztrálta, alatt pedig válasz lehetőségek, igen, nem, hogyan, tovább, stb. És amik például érdekes volt az alkalmazásban, hogy a válasz lehetőségeket színkódoltuk. A zöld az mindig az ilyen pozitívabb kifejletet sugallta, tehát hogyha mondjuk veszélyesen erre a helyszín, akkor ott a nem volt a piros, az igen, meg a pont, hogy a nem volt a zöld, és az igen volt a piros, és próbáltuk ezzel sugallni, próbáltuk azt szimulálni, hogy mondjuk ha valaki stressz helyzetben van, akkor mi történik vele. Például volt benne egy felolvasó modul, ami pontosan mondta az utasításokat körbe-körbe. Nagyon kevés szöveget használtunk, nagyon egyértelmű. Az illusztráló képeket, azokat mi készítettük el, a havarokat bekerültük művérrel, meg ilyenek, és akkor nagyon próbáltuk, hát most innovatívra azt mindenre rá lehet húzni, de hogy próbáltuk ilyen nagyon célorientáltan, és próbáltuk, az azóta is nagyon jellemez engem, hogy próbálok belegondolni az adott szituációval lehetőleg jobban, hogyha belegondoltam abban, hogyha egy autópályán kell valaki esetleg megmenteni, és ott a kezem van a telefon, akkor próbáltam belehelyezkedni, mi lesz az a szituáció. És ezt csináltuk 2011-ben, és ezen nyertük meg a ifjúság innovációs versenyt, és utána azért az nagyon meghatározó volt. Azt mondtad, hogy nagyon idealista kamasz voltál, vagy valami ilyesmi kifejezést használtál? Ilyesmi, igen. Akkor még az ember még elhiszi, hogy a világ az tökéletesnek kell lenni, és tökéletes. Pont ezt akartam kérdezni, hogy annak idején te hogyan hittél, vagy mennyire hittél abban, amit összeraktál, hogy annak milyen kifutása lehet a jövőre nézve. Csak azért kérdezem, mert amikor először találkoztunk az innovációs versenyen, akkor ott kihúztad magad, hogy na majd ez a turbina megmenti a világot, mert sokkal hatékonyabb, mint a jelenleg blabla. És akkor egy pici szkepszis azért volt bennem, hogy nem vagyok 100%-ig biztos benne, hogy majd egy budapesti innovációs versenyről fogjuk majd az energetikai szektor teljesen megújítani. Ugyanúgy az elsősegélyi app sem tudom, hogy mennyire gondoltad azt, hogy az majd egy olyan ívet fog befutni, hogy világszerte azt fogják használni.
Volt ilyen benned, vagy ez a kis naív, idealista hozzáállás segített átlépni a következő szintre? Most nagyon utálsz engem. Nagyon sok dolgot eszembe, és nagyon sok téma, nem is tudom, hol kezdjem. A naivitás ez a nagyon jó eszköz. Nagyon sok vállalkozás ötletlen projekten nem jutott volna sehova, hogyha nem állok bele naívan. Hogyha átgondolom egy-egy lépésemnek az összes kockázatát, az összes ráfolyatandó energiát, pénzt, akkor gyorsan nem vágtam volna bele. Tehát, hogy kell, szerintem bizonyos értelemben kell a naivitás, nagyon szépé tudja tenni az életnek bizonyos részeit, utána meg komoly szarva tudja tenni az ember. De hogy ez egy másik kérdés. Annak idején én tényleg azt gondoltam, és ezt most így ilyen ennyi időtávlatában szerintem elmondhatom, hogy az Innovációs Szövetségben ilyen szempontból eléggé csalódtam, mert eléggé buborékban voltunk ezzel az egésszel. Azt gondoltuk, hogy úgy lesz az ember sikeres feltaláló, ugye maga feltaláló szó is szerintem egy nagyon érdekes szó, hogy... Nem, már csak az innováció jobb. Így van, az innováció, vagy nem is tudom, mik vannak még ilyen klisé szavak, de hogy azért ezekben van egy elég komoly mennyiség. De hogy az volt érdekes, hogy azt gondoltam, hogy beadom már a versenyre, ott már arról volt szó, hogy már szabadalmi irányba fogunk menni, és hogy az ember megvan a szabadalma, akkor onnantól kezdve minden sínen van, és ebből cég lesz, ebből vállalkozás lesz. És visszanézve ennyi évre, tehát hogy most már lassan 10 éve volt, sőt most már 10 éve volt az első innovációs verseny, amit én beadtam, azelőtt már volt 15-20 talán, nem tudom, talán nagyjából 30 éve megy. Igazi vállalkozás, igazi piacon lévő innováció, és nekem szerintem az az igazi célfüggvény, amikor ez kint van, emberek használják és működik. Ebben nagyon-nagyon kevés van. Ugye a Rátai Danit a Leonardo-val ismerjük, ott is a cég nagyon jól elindult, és ott is végül is már többször csavartak az üzleti modellen Danival, azóta is tartom a kapcsolatot, és ez nagyon messze van attól, amit ő annó kitalált. És szerintem magyarok nagyon jók ezekben, hogy feltalálunk új dolgokat, kitalálunk, végigcsináljuk. Nagyon sokszor például, amikor külföldön mutattam be ötleteimet, projektjeimet, nagyon sokszor mondták azt, hogy Kelet-Európában nagyon-nagyon sok jó ötlet van. És kicsit ebben benne van az is, hogy az emberek próbálnak kitűnni, próbálnak így kicsit a mondhatni, a kicsit leszakadottabb Kelet-Európából, kicsit előrébb, kicsit ilyen, van egy kicsit ilyen elán a kelet-európaiakban. Ezt én is osztam, de ezt alapvetően a külföldi ismerőseim, vagy most már ismerőseim, akiknek annó demóztam, mondták. De hogy nagyon rosszak vagyunk abban, hogy ezekből céget csináljunk, és nagyon sokan azt gondolják, hogy csak akkor lesz egy ötletből jó cég, hogyha az valami nagyon-nagyon új, és általában ezekből lesz a legkevésbé. De hogy nagyon sokan, amikor például nagyon sokan keresnek meg ilyen induló vállalkozásot, és kérdezik, hogy hát ez csak egy picit változik a mostani dolgoktól, és ez nem lesz így jó vállalkozás is. És csak az, hogy az ember lemásol egy amerikai bizniszt, vagy egy nyugat-európai bizniszt, és vagy egy Magyarországon is meglévő vállalkozást lemásol, csak egy kicsit az üzleti ötleteit, üzleti terveit, vagy egyszerűen csak forráshoz tud jutni, több forráshoz tud jutni, mint egy versenytárs. Bűnölék az, hogy egy cég sikeres legyen, vagy se. És nagyon sokan attól félnek, hogy amíg nincs egy, nem is tudom, majd azt mondani, hogy Rubik kockány innováció benne, de pont egy Rubik kocka is egy, mondani, csak egy logikai játék, tehát hogy egy kicsivel másabb, de hogy nem kell feltalálni újra hatalmas nagy dolgokat. Egy picivel finomítottabb üzleti terv, és legyen üzleti terv, mert ezekről nekünk fogalmunk soha tanul. Tehát, hogy Ha most csavarhatnál azon, vagy te kerülnél döntéshozó pozícióba, hogy akkor a jövő tehetségeit karoljuk fel valahogy, te hogyan változtatnál ezen? Eszembe jutott még egy dolog, hogy a klisé szavaknál tartottunk, amíg a startup az egy ilyen tehetséggondozás, startup, ezek még minden rá lehet sírni. Program. Igen, és nagyjából akár szinonimák is. De hogy ezen azt változtatnám, hogy megpróbálnám megmutatni jobban a való világot. Tehát, hogy ebben a világban szabadalmat az a cég csinál, amelyiknek van rá pénze. Nem szükséges, sokat segít, nagyon jó, hogyha van. De igazából ez már mostanában úgy látom, hogy ez inkább a nagyfiúknak az ilyen, olyan csúnya szót mondtam, de hogy így az egymásnak a méregetése, hogy kinek hány szabadalma van, és próbálják egymást bevédeni. Olyankor kell, de hogy mondjuk egy induló vállalkozásnál biztos, hogy felesleges, meg rengeteg idő, rengeteg pénz. Nem szoktam tanácsolni azt az elején, hogy legyen szabadalom. Később lehet levédeni esetleg, vagy a következő találmánynál, hogyha az ember jobban beszélt magát, védeni. De... Zárójelben itt jegyzem meg, hogy volt egy egész adásunk, ami a szabadalmakkal foglalkozik. Most illene megmondanom így fejből, hogy hanyadik volt, és egészen pontosan mikor. Nem a 62. volt? 15-ben? Fogalmas egy csütörtök.
Hirtelen kikerekedett a szemem, nem tudom hanyadik, de írjátok meg akár kommentben is, hogy hanyadik volt az az adás, aki megírja, az kap tőlem egy lájkot. Igen, meghallgathatja. De egyébként volt egy adás, ahol végigmentünk a szabadalmi folyamaton, meg azon, hogy kinek érdemes, mit érdemes, mitől véd valójában, úgyhogy azt ajánlom mindenkinek, be fogom linkelni ehhez a videóhoz. Vagy podcasthez, attól függ, hogy hol látjátok. Szóval ott tartottunk, hogy sokkal inkább valószerűbbé, életszerűbbé alakítanád ezeket a versenyeket. Hogy kiemelnél gyerekeket, és odaengednéd őket cégekhez, hogy tessék, menjél? Igazából nem, most azon gondolkodtam, azon törtem a fejemet, hogy mit gondoltam akkor, hogy tényleg, hogy szabadalom után mi volt az a vízió, amit vázolhattak, hogy jön egy nagy cég, aki majd tesz az emberbe pénzt, vagy nem, igazából az volt, azt mondták, hogy utána tőkebefektetőhöz kell menni, aki majd segít. Viszont annak idején mondjuk 10 éve azért a tőkebefektetői szituációsa volt olyan, tehát hogy ez inkább az volt, hogy adnak pénzt, cserébe viszik a cégnek a 70%-át, és hogy benne maradhatsz, ami mondjuk védhető valamilyen szintű logikával, de mondjuk nem fenntartható hosszú távon. Szóval én azt csinálom, amit én nagyon... Ezt egy picit lelassíthatunk, és ezzel szerintem át is kanyarodhatunk majd lassan egy másik témára is akár. Tehát ilyenkor jön a befektető, 70%-át megtartja a te cégednek, ő lesz a döntéshozó, illetve nyilván az osztalék is őt fogja illetni 70%-ban, és 30%-ban leszel te, akinek az egész ötlete kipattant a fejéből. Igen, ez volt annó a trend, de még gyorsan az előző gondolat a befejezés után erre visszatérünk, vagy erre majd újra, hogy én azt csinálom, hogy nagyon utálom a startup kifejezést, tehát, hogy indul vállalkozás volt 100 éve is, azt, hogy csinálunk egy ökoszisztémát, nagyon megkérdőjelezhető szereplőkkel, nagyon megkérdőjelezhető mentorokkal. Ez szerintem nagyon sok kárt is tud okozni, de már rengeteg értéket is teremt. Nekem pont az én cégem is rengeteget tanultam az mindenféle startup programokból. Több ideget töltöttem startupos meetupokon, meg anyátyúkján, mit kellett volna, de most pont a barátnőm indultat vállalkozás egy éve, és most pont ezt az utat járja végig. Fotósat, nem? Így van. Ezzel így burkoltan rákérdeztem, hogy az-e a barátnőd, akire gondolok, hogy a barátnőd, ja. Mert hogy ismerem egy másik vonalról. Ez egy ilyen belsős történet volt. Aztán, ezt megbeszéljük utána. De hogy ilyeneket, hogy elmagyarázni, hogy működik a világ, hogy működnek a cégek, hogy kell egy céget alapítani, hogy van egy cégnek egy business modellje, hogy néz ki egy cégnél egy sales, egy marketing, hogy milyen csapatot építeni, mi az, hogy akár csak, tehát hogy elmagyaráznak azt, hogy céget kell alapítani, hogy kell projektmenedzsmentet nagyon alapszinten. Csak ilyen szép magyar szóval, ilyen bootcamp jelleggel, csak ilyen pár hetes képzés, kis pofozó. Mi annól a startup szalonában rázultunk össze a srácokkal nagyon ilyen témában. Ott 5 hétig Finnországban voltunk a képzésen, reggeltől estén napi 12 óra öntötték. De ilyen szinten, hogy kell a Európában áfát számolni, melyik országban hogy van, meddig fizet külföldi áfát, mikor fizetsz helyi áfát. És ezek ilyen szükséges rosszak, amúgy én ezeket pont megszerettem, de hogy az nagyon fals azt gondolni, hogy lesz-e szabadalom, és utána vagy önlenni fognak a cégek. Nagyon sok embernek van nagyon-nagyon sok szabadalma, amiből nem lett semmi. És ki az, aki ennek a motorja lehetne egy ilyenfajta átalakulásnak? Most az jutott hirtelen eszembe, amíg iszod a teádat, hogy talán egy éve voltam egy iskolai rendezvényen, ahol ilyen rendhagyó matematika órát tartottam, mert ha matematikának lehet nevezni, szinte semmi számolás nem volt, azt kértem a gyerekektől, hogy találjanak ki kis csoportokban valamilyen szolgáltatást, amit nyújtanának, és próbálják meg beárazni, hogy mennyiből jön neki egy, mit tudom én, munkanapjuk, vagy egy szolgáltatási nap. Nagyon-nagyon lebutítottuk azt, hiszem rendezvényfotósok, meg zenészek, meg ilyenek voltak, hogy ne nagyon legyen túl sok fogyóeszköz, meg ilyenek, és irreális számok jöttek ki az elején. Tehát rögtön mondták, hogy jó, majd én nem tudom, 10 000 forintért megcsinálok mindent egy nap, a másik véglet, nem tudom, 200 000 forintot fogok kérni. Megbeszéltük, hogy mégis mennyi pénzre lenne szükségetek egy hónapban, tehát hogy miből indulhatnánk ki. Szépen elkezdtük visszafejteni az egészet, utána mondtam nekik néhány tippet, hogy egy ilyen modell adózást itt felvezettem nekik, hogy körülbelül ennyi közteherre kell számítani, ennyi a munkaerő, stb. És akkor számolják ki újra. Tényleg csak osztani, meg szorozni, meg összeadni kellett hozzá. És a végére kijött egy ilyen tök reális kép, az, amivel a piacon is találkozol minden nap. Úgyhogy egyébként néhány diáknak volt valami fogalma arról, hogy igen, a nővéremnek is volt esküvője most, és tudom, hogy mennyibe került az esküvői fotós.
és hirtelen rájött arra, hogy tényleg ennyibe kerül, és ezért kerül ennyibe. És ez nekem egy olyan furcsa érzés volt, mert amikor a tanárokat láttam ugyanabban a suliban, akik ugye felügyelőként ott voltak az órán, sokszor azt láttam, hogy ők is kapkodják a fejüket ezeknek a kérdéseknek a hallatán. Ha újra az idealizmusra kicsit visszakanyarodunk, akkor szerintem az egyértelműen a közoktatás feladata lenne. Ezt sok szereplő tudja javítgatni, sokan javítgatják is. Nagyon kedvenc példám van egy ilyen U-School nevű program, ahol középiskolásoknak tanítanak vállalkozói dolgokat, és ilyen délutáni foglalkozásokat tartanak, cégek szponzorálják, stb. De ez is, tehát hogy limitje van az, hogy mennyit tudnak ezek elérni, illetve ezek is már feltételezik azt, hogy a diák vagy a szülő érdeklődik. Ezeknek alaptudásnak kell lennie, és nem akarok nagyon politikába csúszni, de hogy alapvetően szerintem felháborító az, hogy ilyen dolgokra mennyire nincsen szó. Én nem voltam jó tanuló soha. Ilyen általános 6. után már nem ez a színötös, stb., hanem így csak csúszszak, és csak haladjak, és muszáj megcsinálni a dolgokat. A jó tanuló az a jegyekben? Hát ez a közvélekedés. De hogy nekem... Nem, te például hogy láttad volna magad tanulóként? Tehát, hogy az volt el, aki így megúszásra átcsúszott mindenem, vagy azért megvolt ez az eszed, hogy kreatívan megold? Én csak meg akartam úszni, ami érdekelt, az nagyon érdekelt, de hogy igazából én jártam a közös versenyekre, volt, hogy már évismétlés akart a kötelezni, mert annyi volt már hiányzott órám. Egyszer csak a versenyek miatt, és amiatt például az iskola engedett, hogy hány napot lehet felkészüléssel tölteni, mondjuk egy országos versenyet, és amikor volt 11-ben voltam három országos versenyben, két OKTV-ben, meg egy másikban, és egyszerűen ezzel előtt jártak, hogy hány napot lehet felkészülni. De mindez, hogy a gimit nekem az egyértelműen az volt, hogy így muszáj megcsinálni, mellette csinálok, amit kell, amit szeretek csinálni, rengeteg barkácsolás, rendezvényszervezés, innovációs versenyek, amit csak lehet. De hogy ilyen szempontból most visszanézve nagyon haragszok már az akkori oktatási rendszerre, és nem tudom mostani milyen, hál' Istennek semmi rokonom, ismerősöm sem tanul gimnáziumig, tehát általános a gimnázium szerintem az, ami nagyon befolyásolja, nagyon meghatározó tud lenni. De hogy mondjuk az ilyen dolgok, hogy személyes pénzügyek, ilyen céges dolgok, közgazdaságtan, hogy működik a világ, mi az, hogy ilyen dolgok, ez rengeteg olyan dolog, amit az emberek azt hiszik, hogy értik, de meg nem tudják elmondani, hogy mi az, hogy áfa, mi az, hogy járulék, miért fizet az ember járulékot, mennyit fizet, ez jó, hogy annyit fizet, kellene annyit fizetni, máson mennyit fizetnek, máson mennyi az áfa. És ezek olyan dolgok, nem gondolom azt, hogy csak egy célalapítónak kéne ezeket tudnia, hogy mi az, hogy áfa. És mellette meg ezzel másik dolog van, ami szerintem nagyon-nagyon fontos lenne, hogy tanuljanak. Tehát nekem is az informatika az, hogy Word-öt tanulnak, és ott tanulják meg azt, hogy őket tartalmazítéket generálni, majd megtanulja, amikor diplomamunkát ír, full felesleges, annyira unalmas ezeket, de mondjuk az, hogy mondjuk hogy lehetne egészséges használni az internetet, social médiát, hogy lehetne okosan használni, tanítani. Mert erről beírom majd a gyakori kérdésekre, hogy kell használni. Így van, így van, és kapsz majd releváns jó válaszokat. És akkor, hogyha kicsit aktuál politikai irányba, hogy mi az, hogy demokrácia, hogy működik, mi az, hogy a választási rendszerek ilyenek. Ez az embereknek semmiről, nagyon sok minden nincsen fogalmuk, és már akkor jönnek rá, amikor már túl késő, és legyen az egy célalapítás, legyen az egy bírósági ügy, legyen az egy hitelkárosulás, vagy bármi. Szóval, hogy ilyen szóval nagyon dühös vagyok rá, és főleg azért biztosan amúgy gimi végéig totál elégedett voltam mindennel. Viszont amikor elkezdtünk versenyek miatt külföldre járni, és mondjuk megismertem mondjuk a startup szemona alatt mondjuk egy finn oktatási rendszert, mert finn suliba kellett járnom tanulni, és amikor a 3 éves gyerek jön oda hozzám, és perfekt angollal meséli el nekem, hogy milyen a napja, és hogy éppen mit terveznek a havarokkal, és hogy akkor így mondom, nem. Nagyon örülök annak, hogy finnek is egy hol járnak, és nyilván finn, ez is egy klisé polca fel is tettem, hogy a finn oktatási rendszer, de hogy ilyen kis apró különbségeken nagyon, nagyon látszik az, hogy mi hol vagyunk, és másik országon van. De aktuál politikai blokk bezárva. Szerintem a közoktatásnak kellene erre nagyon nagy hangsúlyt fektetnie. Még egy példa, vagy még egy gondolat, én az egyetemet nem fejeztem be. Igen, pont erre akartam kiukadni, hogy ugye ott volt a középiskola, de hát nyilván itt sok diplomával a hátad mögött nyilván tudod, miről beszélsz. Ezzel akartam volna kiprovokálni belőle, hogy pont hagytad az egyetemet is. Pont hétfő este egy havarokkal voltunk egy quiz night-on, és egy fizikai kérdés volt, és akkor mondtam a srácoknak, hogy ha nincs ebben a témában igazam, akkor visszaadom a diplomámat. Aztán nevettek, mert tudják, hogy nincs. De hogy ott is az volt, és ez pont előtt tett eszembe, hogy volt a
a tanévnyitó a legelső gulyáknak, és akkor így elmondták, hogy mechatronikai mérnökök lesznek maguk, nagyon szuper, topszak, nagyon jók önök, és hogy elvárják azt tőlünk, hogy lehetőleg sok menedzser kerüljön ki, cégalapító, meg ilyenek. Hát mondom, legjobb helyen vagyok. Ez tök jó. És akkor csináltam, megcsináltam az első fél évet, és kicsit gyanús volt, hogy ilyen nagyon-nagyon szárazan tanítottak mindent. Az volt a filozófia, hogy mindent ki lehet számolni papíron. Ha nem is papíron, akkor mindenre van legalább egy jó képlet. És mert lenyomtam az első fél évet, minden tárgyam meglett, elkezdtem csinálni a második fél évemet, és azt hiszem a harmadik fél évben jött egy tárgy, a menedzsment és vállalkozás gazdaságtan. Nagyon vártam, már láttam a tanrendben, mondom, hát itt fogok megtanulni, céget alapítani, hogy kell csinálni, stb. Nem is akartam, hogy céget alapítani akkor igazából, csak én gondoltam, na ez hasznos lesz végre valami. És ami azt a tárgyat úgy emlékszek, hogy kétszer buktam teljesen, és harmadszor már csak azért nem megiratkoztam, mert a ZH, vagy az egész óra az úgy volt, hogy pörgették a PowerPoint preziket, és a ZH-kban az volt kérdezve, hogy a 1960-as évekbeli japán management modellekre kellett SCT-re, meg ilyenek olyan dolgokra, amik, tehát akkor volt talán utoljára használva, meg ISO szabványokról, és így emlékszek, hogy akkor indult a cég, amikor elkezdtem, az is iratkoztam ki az egyetemre, indult a cég, és én megkérdezték szaktársaim, hogy honnan tudok járulékot számolni, honnan tudom, hogy mi az, hogy KFT, meg ilyenek, és hát ezek tök egyszerűen utánéltő dolgok, de hogy akkor nagyon bedühödtem, hogy elmondták a tanítón, hogy mi leszünk a menedzserek, a cégalapítók, és a menedzsment óra, aminek erre kéne szólnia, ott hát szép szóval tényleg fingfűrészelés ment, és hogy sehova se vezetett, és viszont az emberek nincs meg, akkor nincsen diplomája, és nem nagyon hittem, hogy most akkor nekem ettől leszek jó mérnök, ettől leszek jó ember, vagy jó diplomás, hogy én fejből vágom az ISO szabványoknak, hogy melyik számít jelent. Azóta sem foglalkoztam ISO szabványokat, csak érintőlegesen, de akkor megbeírom Google-ben, hogyha kell. És a praktikumokat, az, hogy az ember tényleg egy mérnökként legyen egy mérnök érzéke, akkor megkérdezi a szaktársam már, ő is már 3-4 fél évben, hogy a csavarhúzóval jobbra tekerve húzzuk be a csavart, vagy úgy engedjük ki. Ezeket nem lehetett megtanulni, és aki nem ilyen háttérrel jött, nem barkácsolt a végig a tini éveit az apjának, az esélytelen. És nem ad egy mérnöki szemléletet, nem adja meg azt, ami nekem így ez a vidéki életből jön, hogy mindent valahogy meg lehet oldani okosan, nem csalva, nem erre gondolok, hanem hogy mindenre lehet. Biztos, hogy mindig van valami jobb megoldás, mint az ember elsőre gondol. Biztos, hogy van ember egy haverja, aki tud benne segíteni, vagy akit meg lehet kérni. Vagy ez egy ilyen igazi mérnöki hozzáállás, nem tanított meg is, akkor döntöttem úgy, hogy nekem ez nem. Ez mennyire volt dac, vagy inkább ez a nem tudom millennial, vagy nem tudom milyen generáció, amiben tartozol, egész pontosan meghatározás szerint, hogy neked azonnal kellett volna valami inkább? Generációkat nem szoktam annyira elkülöníteni. Ez mindig egy eléggé, mindig van egy átmeneti fázis, és lehet sztereotíp generációkat, de hogy nekem ez nem volt annyi a csalódás igazából. Én hittem abban, hogy ebben a világban fontosabb a tudás már, mint a diploma a mérnöki világban. Nyilván, hogyha orvos lettem volna, akkor nem tudtam volna azt csinálni, hogy akkor nem merek itt többet a sotéra, és elkezdek otthon szívműtéteket csinálni YouTube-ról. Hát figyelj, ha a híreket látod, azért vannak, akik próbálkoznak. Valami próbálkoznak, kevésbé legális, de hogy mérnöki vonalon viszont sokkal gyorsabban változik a világ, mint ahogy oktatási rendszer tudnák követni. És azt tűztem ki magamnak, amit azóta is szerencsére tartok, hogy minden egyes nap legalább annyit szeretnék tanulni, mint amit az egyetemen tanultam. És nem volt magasan a léc. És hogy gyakorlatból azért tényleg sokat tanultál, sokat kudarcokon keresztül. Így akár. Van. Így van, így van. Ez is egy nagyon fontos része a munkának mindig. És szerintem ez is, amit nagyon későn tanulom meg az ember, főleg az egyetemisten nagyon burokban vannak, és amikor elkezdenek dolgozni, akkor jönnek rá, hogy mi az, amikor egyszer csak bent kell lenni a reggeltől estig a munkában, nincs kell, akkor is be kell menni, egyetemig el lehet lúgni egy-egyet, de mondjuk egy MSC-s az 24 évesen kerül ki, vagy 23 jobb esetben, és akkor már azért nehéz ezekhez hozzászokni. Nekem is szerencsém volt, hogy 20 évesen már munkaerőpiacon voltam, akkor már dolgoztam. De hogy... Mikor volt a Kodinak a vége? Csak kicsit visszafelé közelítem meg. 16 június. 16-ban volt. Valamikor ültünk a BME-nek az innovációs laborjánban, vagy nem tudom, hogy hívják a demolát. És ott voltam nagyon-nagyon elkeseredve, hogy úristen, én emlékszem erre, lehet, hogy ezt nem illik felvetni. 16 márciusban volt, 16 március április magasságában volt. Szóval ott ültünk, egy ásványvizet ittunk, ha jól emlékszem.
Mással nem teljesen, volt keret. Teljesen kétségbeesve mondtad, hogy itt most nem tudod, hogy lesz tovább. Teljesen el vagy keseredve, hogy mindennek vége, és akkor megkérdeztem, hogy bocsánat, hány éves vagy? Ja, hát... És akkor nagyon elkezdtem röhögni, amikor mondtad, hogy 24 talán, vagy 23. 23. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy mögötted van rengeteg projekt, 23 évesen nagyon kevés ember mondhatta volna ezt el magáról. Ez akkor szűk vigasz, de persze most már is másképp látom, és hajlamos voltam akkor, és szerintem ezt nagyon sok kezdővállalkozó elrontja, szerintem mindenki, hogy azt gondolja az ember, hogy minél többet tesz bele a munkájába, annál előrébb fog jutni, és ez egy ideig igaz is. De hát ez ennek van egy gyors felfutása, tényleg lehet így csinálni, de hosszú távon nem így lesz sikeres az ember, és én is akkor azt gondoltam, hogy úristen, hogyha én 25 éves korom még nem adom el ezt a céget, akkor már akkor újra kell kezdeni 25 évesen, más csinálni, újra kezdeni, és akkor ott leszek 30 évesen, és már végig a világnak. 23 évesen kapuzárási pánikkal küzdeni azért nem semmi. Ez túlzás, ez csak inkább ilyen fiatalságban adódó kis hülyeségek, de igen, az kemény időszak volt. Egy időben emlékszem, hogy tele voltak a hírek azzal, hogy itt a magyar innováció, ami megrengeti a világot, és tényleg fantasztikus lesz. Minden pozitívnak látszott, minden tökéletesnek. Nem azt szeretném, ha most, hogy a kudarcokat kezd el elemezni, hogy mi ment félre, mi történt, de egy picit el tudod mesélni, hogy mi mindent tanultál a Kodi programból? Jó kérdés az, hogy mit tanultam. Igazából ezt így saját magamban nem nagyon sumáztam így, hogy mit tanultam. Vagy röviden egyáltalán, hogy mi volt a Kodi, hogyha esetleg valakinek már nagyon messze van. Gondolkozok ezt, hogy vázoljam. Ugye, 13 februárban kezdtük el a Kodit csinálni, akkor egy ilyen kis vállalkozó ötletversenyre elmentünk. Igazából csak így egyik tanára mondta, hogy lesz egy ilyen verseny, 3 napos, nem mondom, tök jó, 3-ra megvan a program, mondta, hogy lesz ingyen kaja, mondom, ez engem meg vagyok véve. És akkor ott azon gondolkoztam éppen, hogy az okostelefonok akkor lettek már igazán erősek 5 éve, és hogy mondom, hogy ezt a számítási kapacitást, ami mindenhol rendelkezésre összekötné mondjuk egy hardware, akkor mi történne? És ez volt a téma, akkor még hát, hogyha mérnökök... Visszatértél a gépész vonalra? Kicsit a gépész plusz informatika, igen. Ez phone-bot néven volt, telefon is robot, hát phone-bot. Ez van, hogyha mérnök ad nevet egy cégnek, és utána ezt gyúrtuk, és végülis az lett belőle, a gyerekeknek tanítunk programozást, egy programozható lánctalpas szenzorokkal telütömött játékkal. Egyetem, egy jó indok volt ez az arra, hogy egyetemben ne kelljen itt foglalkozni, itt bele tudtam önteni rengeteg időt, koleszos haverokkal nekiálltunk, prototipizálni, stb. Nyilván nekünk, ami rendelkezés állt eszköz, tehát ilyen plexi hulladékokból, wifi rúter, meg ilyenekből összeraktuk az első robotot, és utána 13-ban, hát rengeteg startup versenyen indultunk, azok igazából így, hát nagyjából amikor indultunk, azt megnyertük, szóval ilyen fél év alatt, vagy 6-10-et, nem tudom, eszméletlen mennyiségben. Eddig sikersztori. Igen, és ilyenkor van ez a haverokkal szoktunk ezen viccelődni, hogy Magyarországon világhírű a dolog, és utána 13 őszintén bejutottunk a Finn Startup Szavona programba, ami nagy siker volt, mert ilyen évente kétszer indítják a programot, és akkor ilyen 700-800 csapat jelentkezik évente összesen a kis programba, ilyen 15-20 csapatot vesznek be, és akkor ilyen, akkor voltam már 20. És mi lettünk az egyik legfiatalabb csapat, aki valaha bejutott a programba. Mi se gondoltuk volna, a döntéshozók is azt mondták, hogy nagyon tetszének az ötlet, de hogy azért kerültünk be, mert nagyon sok az energia a csapatban, nagyon hittünk benne annak idején. Sok utána meg jöttek az első befektetők már, hogy tennének pénzt ide-oda, őket kezdtük el versenyeztetni. Szintén egy érdekes szituáció volt 20 évesen ilyen több 10 milliós összegekről tárgyalni, és híres befektetőket versenyeztetni. Utána összeraktuk 14-ben a prototípust, és 15-ben indultunk el Indiegogon, közösségi finanszírozás kampányon, és akkor készítettük fel a gyártás, és 15 végén indult a sorozatgyártás. Amikor kifutottunk a pénzből egy hibás pénzügyi tervezés miatt, és utána meg már a tulajdonosok nem tudtak megállapodni a tőkeemeléssel. És akkor még igazából kicsit én már érdekes, hogy meséltél a 16-os időszakról. Benne volt ez a kis az a világ vége is, de úgy voltam, hogy sok stressz volt, lement, csinálunk mást, ilyet majd fel tudok még húzni. És igazából azóta jöttem rá, hogy azért nagyon sok minden nagyon jól együtt állt a Kodi esetében, mint ahogy te is mondtad, nagyon sok volt a sajtó megjelenésünk. Soha nem költöttünk PR-re egy forintot se is, volt 260 megjelenésünk két év alatt.
De hát mondjuk ilyenek, hogy 15-ben TechCrunch-on háromszor voltunk, vagy Guardian-ben, meg ilyesmi helyeken sikerült megjelennünk, vagy Wired-nek mondjuk a japán meg olasz kiadásában. Ez minden sikerült csak kapcsolati hálóból, meg innen-onnan. Meg igazából az egoistának fog hangzani, de hogy tényleg jó terméknek nem kell cégért, tehát hogy összeadtunk egy relatíve jó terméket, nagyon jól ráéreztünk, nagyon nagy szerencsénk volt, összeadtunk az egy jó kommunikációt, nagyon jó volt a sztoria, maga sztori nagyon jól adta igazából az, hogy gyerekek, tényleg már csak egy kis kutya kellett volna mellé, és akkor teljes... Itt van most az öremben, látod? teljes világhatalom lett volna, szóval hogy jó sztori volt, jól eladható, jól kommunikálható volt. Nagyon sok volt, és amit viszont elszámoltunk, vagy nem is elszámoltunk, nem gondoltam volna, hogy amikor a sztori elkezdett lefelé indulni, és az első pletykák kijutottak a cégből, akkor nagyon hamar jöttek az újságírók is. Tehát, hogy nagyon szeretnek az újságírók pozitív sztorikról írni. Ez milyen pletyka? Hát ilyen, hogy gondok vannak, csőd közeli helyzetben van a cég, vagy ilyesmi, ezekről mentek pletykák, és utána instant hívtak az újságírók is. És tök érdekes, hogy aki tényleg a pozitív sztorikat nagyon szeretik lehozni az újságírók, de még jobban szeretik esetleg az ilyen kicsit negatívabb híreket. És nem az ő hibájuk, erre van igény igazából, az ember sokkal szeretnek rettegni, mint valaminek örülni. És az nagyon meglepő volt, hogy amikor így egy nap volt márciusban 13-ban, amikor ez így kijutott. Már 15 decemberében már kommunikáltunk, már az Index megkeresett minket, mert velük nagyon jó kapcsolatban voltunk, és akkor meséltünk, hogy azért egy dolog nem áll jól. És akkor ők írtak egy ilyen cikket, hogy hardware vállalkozás indításának nehézségei címmel, és akkor ott nagyon őszintén meséltünk ezekről a dolgokról, hogy mik kell küzdünk, mik a problémák, stb. Ez a cikk azóta is fent van, egész jó anyag lett. Viszont amikor magáról a bezárásnak a lehetősége felmerült, akkor egy nap alatt 4-5 újságíró hívott, hogy akkor mi van, és akkor mondták, hogy vagy nyilatkozok, és úgy hozzák le a cikket, vagy plekák alapján lehozzák a cikket, és esetleg korrigálhatunk később, és akkor így, hát akkor van, akkor beszélgessünk, és akkor emlékszem, volt egy napom, amikor az összesen leültem, és akkor egy órás blokkokban találkoztam az újságírókkal, és sikerült nagyjából kihozni, a plekáknak csak fele volt igaz. De az nagyon érdekes volt, hogy nem lehet tényleg csak úgy bezárni, csak úgy eltűnni. Nem is akartunk, ez fura szóval, de hogy a PR, amikor az ember felkapja, akkor utána nem engedi csak úgy el, hogyha már benne van a köztudatban. Izgalmas volt. Mi lenne a tanácsod az akkor önmagadnak? Ez ilyen nagyon bulváros kérdés, de mi az, amire 16-os önmagamnak? Aha. Mire figyelnél jobban, vagy mire figyeltetnél? 15-ösnek mondanám azt, hogy jobban figyelni a pénzügyi tervezésre, és ne vállalja magát túl gyártással, mert necces tud lenni a cash flow. De 16-ban igazából azt mondom, relatív jól sikerült kezelni a helyzetet. Nagyon stresszes volt, nagyon nehéz volt. El voltunk pusztulva mindannyian, de nagyon jó volt a csapat, és nagyon hálás vagyok nekik azóta is, hogy ugye, ahogy mondjuk elfogyott a pénz a cégből, és a fizetések megálltak, vagy csökkentek, úgy sokan el kellett menniük más munkát vállalni, de mindenki úgy ment el, hogy amint van a pénz a cégbe, jön vissza. Nagyon sokat tettek a cégért a legnehezebb időszakban is, és amennyit csak lehet, kitartottak. Amit így most visszanézve, mostani fejjel azért így eszméletlennek tartok, és nem is, és nem azért, hogy a mi példánk volt túlságosan pozitív, csak azóta láttam rengeteg negatív példát, rengeteg rosszul működő céget láttam azóta, ahol ezt kérdeztem, hogy miért nem így csinálják, és mondjuk elképzelhetetlen az, hogy mondjuk a csapat, ami nincsen fizetés, akkor mi maradjon. Ebben nagy szerencsém volt, nagyon jó volt a csapat. Nagyon sok energiát fektettem abba, hogy jó csapat jöjjön, nagyon könnyű volt meggyőzni az embereket, amikor már a cég jól futott és híres volt, híresebb, vagy nem tudom, mennyire volt híres, de hogy az például nagyon jó volt, amikor mondjuk elment a csapat bulizni, és akkor valakit megkérdeztek, éppen próbál ismerkedni úgymond, és mondjuk megkérdezi tőle a hölgy, hogy nagyon szívjuk voltunk ugye a cégben, megkérdezi a hölgy tőle, hogy mivel foglalkozik, és mondja, hogy hát olyan programozható robotot csinálnak, és akkor kezdi, hogy olyan, mint a Kodit, és akkor nem a Kodit. Ezek megtörténtek jó párszor, és azért ezek így a csapatnak azért nagyon sokat segítettek így a mindennapokban, hogy így... Azt hiszem, kezdem megérteni a PR fogalmát. Így ezen keresztül. Lassan futunk ki az időből, mert hogy némi késéssel érkeztél. Igen, nagyon gyorsan szalad az idő, de innen ki leszünk rakva, mert zár a hely. Ez volt 2016-ban, most 2018-ban. Mi az, ami változott? Egyrészt az életedben, másrészt a jövőképedben, ahogy látod. Most már azért remélem nem olyan fekete felhők gyülekeznek fölötted, mint amikor 2016-ban ültünk lebeszélgetni. Azt 16 nyarán kibulisztom magamból, tehát hogy nem volt olyan körbenyaram még, mint 16 nyarán.
jó volt akkor kicsit lerázni a felelősséget, lezárni. Azért nagyon stresszesek voltak ugye minden napok, 10 fős csapatért felállni, nagyon nagy büdzsékért felállni. Azóta már hozzászoktam ezekhez, és azóta is voltam hasonló felelősségi körökben, de hogy azért az nagyon húzós volt. Tehát, hogy tényleg rákvértelazítás, úgyhogy ott 2,5 hónapot a mostani munkahelyemen a fabrikációs laboratóriumban dolgoztam. És, a FabLab, és csak műhely átalakítással, illetve mindenféle kütyüknek a beszerzésével, meg énekkel foglalkoztam, és én amikor azt mondta a Dávid, az ügyvezető, hogy most akkor egy napot kéne falat festenem, vagy csiszolnom, akkor én mondtam, hogy csak egy napot? Hát szívesen csinálom egy hétig is. Nagyon jó volt kicsit így agyban sorba rakni a dolgokat. Milyen váltás ez neked, hogy most nem te döntesz, hogy mi történik, hanem lényegében alkalmazott vagy? Nem ez a lényeg, hogy az embernek mi van a névkártyára írva, hanem az, hogy a munkájában mennyire veszik figyelembe a véleményét, mennyire érzi azt, hogy a munkája fontos, nem a fiúknak dolgozik, mennyire kiszámítható a munkája, például sokan alul értékelik, de hogy például a legjobb főnök az a kiszámítható főnök, akit meg se kell megkérdezni, és tudod, amit fog mondani, és hagyja, hogy csinálja, mit csinálj, vagy mennyire kap az ember teret. Ez ugye az én generációs kérdés mondhatni, de én beosztottként, és most hivatalosan papíron beosztott vagyok, de egyáltalán nem érzem magamat annak, és most is ezért késtem, mert annyira szívem viselem a cégnek az ügyeit, annyira nagy lehetőséget kaptam most, hogy egyszerűen így a bőség zavara, és állandóan rohanok, és csinálom ezt, meg azt, meg amazt, és nem bánom, hogyha ha túlórázni kell, meg szívesen vagy hétvégén, vagy bármikor. Ez számít. Ez, ami sok helyen elrontanak, hogy kell bizalom, kell tér, és onnantól sokkal jobb dolgozni. Úgyhogy nekem nem is feltétlenül, nem is mondanám azt, hogy hiányzik az, hogy újra saját cégem legyen. Az emberek azt gondolják, hogy ügyvezetőnek a legjobb dolog a világon. És igazából, hosszan beszélgethetnénk erről. Az a következő részben. De hogy mert azt gondolják, hogy ügyvezetőnek ugye nincsen főnöke. És hát, de hogy nem, az összes ügyfél. Az összes ügyfél, az összes tulajdonos, az összes befektető, és az nagyon izgalmas volt 20 évesen 10 embernek az egzisztenciáért felelni, és a vásárlóknak garantálni a dolgokat, és ott lenni. Szóval ezért nem egy egyszerű feladatkör, én most sokkal már tudom képzelni azt, hogy valamiben esetleg részulajdonos lenni, vagy tulajdonosnak, de hogy most szeretnék kicsit 20 éves is lenni, úgyhogy most ezt gyakorlom, hogy amit csak lehet csinálni mellette, most azért most csak dolgozok, járunk sok hackathonra, prototipizálunk, ötletelünk haverokkal, sok minden, de mellette fesztiválozunk is, bulizunk is, amit kell, úgyhogy ez most sokkal balanszosabb, és úgy megvan az az érzés, hogy, mint ami Kodiba is volt, hogy van az embernek egy kis büdzséje, kis projektje, van egy kis vára, és nem kell, hogy ez a vár az a nagy vár legyen, lehet az csak egy kis pici kastélyvár van, vagy valami. Szóval szerintem ez most a generációnak is, a Kodi ez azért működött nagyon jól szerintem a csapattal, mert pontosan tudtam, hogy mire van szükség egy 20 évesnek. Nekünk, én amikor kezdtük, akkor voltam, nagyon sokat beszélünk évszámokról, meg életkorokról, tehát amikor én voltam 20, akkor a legősebb csapatok 26. Tehát ez volt a range. És pontosan tudtam, hogy nekem mire van szükség a munkájába, gondoltam a többieknek is, volt előtte egy-két rosszabb főnököm, amit ők csináltak, beszoroztam -1-jel, és ment a többi magától. Az emberek, én például, bármikor felvettünk egy-egy pozíra embert, akkor, amit addig én csináltam, akkor én így mondtam, hogy jól, te csinálod, hetente egyszer megbeszéljük, mondd, hogy mennyi pénz kell rá, mondd, hogy időzíts be a saját dolgodat, te csinálod, nekem nem érdekel. Csinál, legyen jó, hetente megnézzük és kész, és egyszerűen nincs agyi kapcsolatban az a foglalkozni. Az, amit például rengeteg főnök meg, inkább mikromanagement fordít, és nem tudnak elengedni dolgokat, és pedig igazán akkor születnek a jó dolgok, hogyha az embernek van lehetősége, és rájuk van téve a felelősség, és préseli őket, és azokban lesznek a nagy feszült munkák, és minél feszesebb és minél jobban sikerülni munka, annál jobb lesz utána a csapatnak is, amikor az igazi nagy sikerek akkor születnek. Ha most valamelyik hackathonon vagy, akár most este hazamész, lefekszel aludni, és eszedbe jut a nagy ötlet, akkor mit csinálne? Wow. Elkezdeném munka mellett csinálni, ameddig csak lehet. Ilyen, nekem is annó az volt, hogy egyetemen kezdtem a dolgot, gyakornokoskodtam mellette 20 órába, mert egyetemet csináltam
pár órában, meg lehet, hogy csináltam, amint csak időm volt hétvégente, vagy egyetem munka mellett, azt erre fordítottam. És utána, amikor megjött az első befektetés, akkor tudtam felmondani az akkori munkahelyem, és utána már csak azt csinálni. De ezek ilyen hosszú hónapok, fél év volt. Most is ezt csinálnám, hogy esetleg van egy ötlet, amire azt gondolom, hogy ez a világ ötlete, világ megváltó ötlete, vagy hogy a barátnőm apukája mondja, hogy megvan a mosóport, tehát meg van, hogy mindenkinek jó, mindenkinek el lehet adni, mindenkinek szüksége van rá, és elkezdeném így csinálni, és talán elkezdeném összerakni, hogy lesz ebből vállalkozás, hogy néznek ez a prototípus, mi lenne az első prototípus, amivel lehet tesztelni, utána elkezdenék tesztelni, validálni, potenciális vásárlókat gyűjteni, levelező listát építeni, honlapot, Facebook oldalt, kommunikálni, előadni róla, publikálni minél többször, pont a szabadalmi világban pont ezt mondják, hogy ne publikálj és fogd be, ami nincs elkezdve a szabadalom, én inkább minél szélesebben publikálnék róla. Hiszen a know-how a te kezedben van. Igen, tehát, hogy és kicsi, valaki mondta ezt, hogy kicsi az esély, hogy pont olyan embernek mondod el, akinek pont erre van szabad ideje, és pont jobban ért hozzá, mint te. És utána elkezd, és hogyha sikerül rá forrás bevonni, vagy saját megtakarításból, akkor elkezdeném full time csinálni. Embereket bevonni rá, ott is minél kevesebbet, elkezdem összeadni a céges folyamatokat, és csinálni a pénzt. Sokan elfelejtik, hogy a vállalkozások pénzből csinálnak pénzt, ezt érdemes erre fókuszálni. Mert hogy az ember eljár előadni, abból nem lesz sok pénz, kivéve, hogyha nagyon jól csinálja. De pont említetted ezt, hogy elviszi a befektető a cég 70%-át,